viszik már őt a gulágba bele, akkor elcseréli a bicskáját egy fehér orvosi köpenyre a vonaton, mert ő tudván tudja, mert végigcsinálta a Donkanyart, és tudja, hogy a Szovjetunió hogy működik, tehát tudja, hogy csak az orvosok viselnek doktori címet, jogi doktor nincs, és akkor mikor mondták neki, hogy Gézovics, itt van ez a remek üszkös végtag, most akkor ezt itt lehet fűrészelni, és akkor papa mondta, hogy ő gyermekszem specialista, tehát soha már. életében nem amputált, most sem fog. Viszont, hogyha hoznak neki sebészeti szakkönyveket, majd akkor ő jól fölfrissíti a tudását, és majd utána amputál. Papa egy végtelen nagy csirkefogó volt, és nagyon-nagyon jó fej kellett, hogy legyen, azt gondolom, mert akárkivel találkoztam, mindenkinek úgy változott el az arca, hogy a Géza lánya, hogy így felsugároztak.